Sziasztok! Sziasztok. És én is veszem a videót. Köszöntök minden kedves nézőt. Sziasztok. Na, akkor hát Basz meg, kikapcsoltam a videót. XD. Basz meg. Ügyes vagy. Nekem még most is megy. XD. Ez jó kezdés volt. Aj. Beszélni nem tudok. Halljátok, beszélni nem tudok. Jó kezdés volt azért. Azért kikapcsolod a videót, de én azt felveszem, hogy te mondod, hogy kikapcsolod a videót. Nem baj. Baj. Milyen jó kis bányát. És a bányát ki csinálta? Itt kaptad. Mi van? Red Matter pickaxe? Ja nem. Hallod, úgy láttam, hogy Red Matter pickaxe van. Nekem. Gyöngy, Márknak. Márk, úgy láttam, hogy Red Matter pickaxe van. Vannak kitek. Van, nem tudom. Azt nem Nekem per kit. nincs jogod ehhez. Ne bányásszunk. Nincs jogod ehhez. Ja. Nekem van homom. Rékot pet. Halljátok, szerintem lakhatnánk itt. Bányába. Én elhozom akkor a cuccomat, mert van egy csomó cuccom. Oké, de szerintem inkább építsünk házat, vagy lakjunk, bányalakók legyünk. Bányálat. Építünk, levédünk egy zónát, és akkor ott fogunk lakni. Oké, kivédi le? Hát föld alatt jobb lakni szerintem, de hát értitek, nehezebben találnak. De halljátok, én úgy kerültünk ide a szigetre, hogy engem nem a spamra dobott, hanem egy világ végére egyből ide dobott, és már tépizett rám. Fogad már. Fogadom. Várjál. Itt vagyol. Én meg addig halljátok, vágok fát, jó? Oké. Van 62 már. Azaz, fákja. Na de jó. Fákja. Nem fákja, fákja. Fákja. Ezért beraknám most egy hacket, azt tudom. Nem hekkelünk videó közben, és még akkor se, ha nincs videó. Bocs, csak akartam ütni ezt a követ. Követ. Vajon kreálva vagyok? Ezért van, kivettem a hacket, mert mind dobott ki, és a kreálba vagyok, ez mondja. Van itt shop is. Kreába vagy? Fenn van a workbench. Kovácsinak egy... Nálam. Itt van nálam. És itt van nálam is. Én letettem. Én is letettem. Én amoda föltettem. Én meg ide le. Hát itt fogunk lakni, nem? Tömjük be ezeket a lyukakat. Várj, ne tudjuk bányászni, ezt akkor keresek éjszakat. Igen, most bányász. Valakinek van fákjája. Kéne szén. Nézzétek meg, hogy mennyi pénzetek van. Nekem 300. 300. Per. Nézzük meg, mit lehet meg. Permonej. Per Harp Market. Várjátok, én leset homezok akkor itten. Hubba. Én is. Meg. Én nem tudom, hogy- Perset home otthon. És emberek... Várjunk, itt de mi van ez a lag? Bocsánat, a laggó. Nekem laggol. Gyerekek, azt írta, hogy van egy homom. Beírtam, hogy per home, és most a nézők lássák, hogy mi van. 6 darab. Az izém, a spavna homom. Gyertek ide. Mennyi pénzetek van? 300. De valaki maradjon ott, mert nem vagyok leszethomolva. Én le vagyok. Küldjetek át az egész pénzeteket, én veszek MK kerteseket, meg egy energy condenser. Akkor már lesz dolgunk. Éj, tudjátok, ja tényleg, de akkor tudjátok, mit kéne sokszorosítani? De kéne venni egy dark mattert. Azt akarok, csak Kire izélhetek, kire tépészhetek, aki ott van a bányába? nem tudom. Rám. Várjál, per. Oké. Huni, küld át a pénzedet tényleg. Oké, de kire tépészhetek? Jótóra vagy izére. Oké, Huni, küldje. Jó, de te nem látod, hogy úgy laggolok, hogy írni se tudok. Én küldtem neked már. Oké, megvettem az egy MK2-est és egy energy condenser. Tudjátok, én meg itt megcsináltam a lejáratot közben. Oké, azt elfogadod?
valami, itt a vadunkban nem lakok egy kicsit. Fogadd el én se, de fogadd el már ki. Gyorsan. Nagyon laggolok. Itt vagy, ott vagy a vadonba? Halljátok, ahogy itt megjöttem, egyből láttam a föld alatt egy csomó zombit, meg skeleton dungeon. Vagy az nem dungeon volt. Mindenkit hozzá. Hova rakjam az MK3-as? Hát, be. Yes. Lerakom valahova az MK3-as. Oh. Itt egy zombi. Ouch! Üt a zombi! Nem, beszélni, hogy egy csomó. Én ölöm. Menjetek le. Nálam van kard. Van kard nálatok? Van vagy így. Ja. Lerakom. Halló, csinálunk diaszettet, mert van már 9 diám. Gyere ide. Sokszorosítok diát. Halljátok, nekem eltörött a csákányom, nem baj? Ja, nem törött el, itt van, csak nem láttam. MK3-as. Kinek van fákjája? Kinek van fákjája? Nem tudom, fogadd el Gungét. Fogadd el a tépét. Nálam van egy. Fogadd el. Mindenki három. Jöttem vagyok, most videózok is. Na, itt vagyok. Emberek, vagy mindenki. Nem engedi, nyomom az X-et. Szabi, neked mi a neved? Attila. Eltörött a csákányom. MK3-ast hova rakod le? Ki valami, Amit vettél? tehát nem úgy, hanem játékban. Várjatok. Ki lenne valami? Adjatok hozzám az RP-t. Ja, Engedjetek ki. fut-e hammer? Ezzel nem lehet csákizni. Van, halljátok? Ez ütni jó. Mennyi mindenünk van? Van 9 diánk, 6 kopter. Várj, megnézem, hogy miket lehet craftolni. Hűzdő. Sokszorosítsunk fel. Jetpack. Mibe? Hol van az az a dolgok? Fent hozzáadlak mindent. Dinamit. Oké. Itt van a nano saber. Nálam van ilyen stone hammer. Van Oké, fákja. Hozzáadnál? Hozzáadnál? Adok mindenkitek. Zeppelin! Halljátok, fából se lesz itt hiányunk. Tessék, itt van 15 fákja. Fákja. Van kajám, kinek kell? Kaja. Nekem kéne kaja. Igaz, teli vagyok, de nincsenek kajám sem. Dobók és tus. Hát nekem, én nem vagyok tele, nekem kéne még Dobok is. kaja. Én is ilyen halok, adjatok. Hányan vagyunk fenn? Szeros. Nem tudom. 4-en. Elosztom. Van 200. 4-en vagyunk. Akkor felmegy, akkor kimárk, meg mindenki. Na akkor. Várjátok, hogy is kell azt a kis kést? Úgy, hogy Na, ja, hozzátok az ajtóhoz? Engem, én sem vagyok hozzá. Hozzá vagy. Én hozzá vagyok, azt hiszem. Ja, kösz, hogy hozzáadtatok, kösz, hogy hozzáadtatok. Én Na, nem vagyok hozzáadva. Várjatok már. csak belenéztem a sokszorosítóba. Ládához, meg az Z-hez, az Energy Condenserhez hozzátok? Gungévet már hozzáadtam. Per... Várjatok, elmegyek marketbe, mert van még nekem pénzem. Van nálam. Adok kaját. Vigyázz. Tessék, adni sztettek ennyit. Perce, modifé, ad. Példacom. Egy darab makarátor 250-ért. Na, hozzá vagy adva. Nem, még mindig nem vagyok hozzáadva. Én inkább eltépések, mert nagyon laggolok innen. Várjál csak, PTP a gyöngy már 2003. Na, várjuk, most ki mit is. Na, hozzá vagy. Na, most jó. Nem. Ja. Menjünk bányászni. Várjátok, nekem van egy stone pickaxe-om, az a kis dobható késem, meg a hammerom. Nekem is van hammerom, de... Oh, fuck. Úgy lagos, hogy
hogy azt írod Y, bla bla bla.